Perce van most már 0, kilovázva az időmérő, a pálya tiétek, hajrá! Innen bele! Húzza bele! Gól! Köszönjük szépen széthúzva, próbálják még a széket is széthúzni, pontosan az a lényeg. Zsugarásnak viszont ki kell érnie, Balkan még messze vagyunk. És már ott a víz, kint már egyre nehezebb lesz, jobban a sikerült kilóni, lássuk a bajt. Hoppá, és majdnem próbál távolról kilóttek, de ahhoz mindennek össze kell állnia. Van felülően Széki Tómaszt, a Zsugászról a Balkanén. A Zsugászról menni, mert a víz. Lássuk, hogy a csapat próbálják ki másik. Aztán túl vagyunk, elvárták az elosztót, megengedték egyébként előbbre, és kiszakosság. Sajnos, alul maradt a csapat, győzött a víz, és a perc tovább.